akkor legyen egy videó a Make Human karakterkészítőtől több lépésben a Game Guru Max használható Make Human karakterkészítőhöz letölthetőek különféle skinek és ruhák erről a helyről. Vagy erről az oldalról. Ez tulajdonképpen ugyanott van, csak egy másik rész. Ha itt rámegyünk erre, akkor képekben láthatjuk, hogy mi is az, amit le akarunk tölteni. Így. Erről ennyit. Készítek egy gyors karaktert. Legyen az illető nő, legyen az életkora 19 éves, erős testalkatú, mert harcolni fog, súlya kevés, magassága 157 centi, jó testarányú, ázsiai. Ezeket most nem piszkálom, arcot se, törzset se, ezeket se bár. Már benne vannak azok a ruhák is, amiket én úgy töltöttem. Jó, legyen a ruházata ennyi. Szemek magas, minőség, haj. Mivel, hogy ázsiai, volt nekem itt egy ázsiai hajam. Fogakat nem rakok, most össze lesz szorítva a szája, topológiák, legyen egy nő, jönnek az anyagok, legyen egy fiatal ázsiai nő. Itt a szemet beállítom, hogy legyen világos barna a szeme. Legyen a csontozata egy játék csontozat. Az alappozíciója egy sima állás. Hát ugye a kinézete pedig legyen hát ne barátságos, mert verekedni fog.
Ilyen összehúzott szemű valami. Tehát megvan a karakterem, visszamegyek ide, neve legyen ő. Kimásolom, mert többször fog kelleni. És akkor elmentem. Ez csak azért jó, mert bármikor szerkeszthetem, ami nekem kell, az az exportálás. FBX-be exportálom. Megnézem, hogy hova. Ide rakom. Új mappa. Beillesszük. Ide is, és ezen a néven elmentem. Megvan a karakterem. Make human nem kell. Bejövök a Mixamo-ba. Azt mondom neki, hogy feltöltése a karakternek. Ide, ahova lementettem, megkeresem a Katana Girl-t. Láthatod, hogy a textúrák itt vannak, külön mappába. Én őt akarom feltölteni. Mivel csontozattal együtt mentettem el, ezért nem kell neki külön csontozatot kiválasztani itt oldalt, hanem csak rámegyek, hogy következő, még egyszer következő, és betölti a karakteremet. Itt választok neki egy alapanimációt. Kicsit széjjelebb húzom a kezét. Tulajdonképpen az animációkhoz a Game Guru Max már meg fogja jegyezni ezeket a számokat, de én azért fölírom. Ezt letöltöm bőrrel együtt, skinnel együtt. Ez is tetszik. Hát annyira mégsem, mert nagyon szaggatott lesz, úgyhogy ez nem jó. Ez viszont meg fog felelni nekem. Ezt viszont már skin nélkül töltöm le, csak az alapanimációt.
Keresek egy sétát. Ez jó lesz. Itt be kell karikálni azt, hogy a placon maradjon. Tehát, hogy ne szaladgálja mindenféle, nekünk csak az animáció kell, az, hogy tegyen is meg távolságot, az nem kell. Ez jó lesz. 42. Egy futás. Jó lesz. Kell egy támadás. Nem jó, mert eltáncol. Nekem ne táncoljon. Ez jó lesz. Ből kéne nézni még egyet. Ez szuper. És kell sérülés. Na mindegy, marad ez. Kell egy halál is. Ez így nagyon elegáns lesz. Ez lesz a másik. Hát ez nekem jobban is tetszik. Marad ez. Inkább. Ennyi lenne most az animáció, amit be kívánok rakni ide. Ugye van két alapanimáció, egy séta, egy futás, két támadás, egy sérülés, két halál. Jó, ez elég lesz szerintem. Akkor innen ki is megyek. Tehát amikor beléptünk a Game Guru Max-ba, hozzáadunk egy karaktert, import 3D modell, megkeressük, hogy nekünk hol van. Nekem az X-Importer Katana Girl-be van benne. Itt meg kell keresnem nekem ezt. Hiába van egy könyvtárban, nekem csak a bugyját meg a haját találta meg, talán a szemét, szemöldököt, meg ilyesmit, úgyhogy a skint, azt is megtalálta a skint, de a ruháját nem, azt magamnak kell majd felrakni. Neve az legyen a Katana Girl. Kézzel kell a skálázást állítani, későbbi animációk miatt különben ilyen elnyúlott mindenféle figurák lesznek. Megmondhatjuk neki, hogy keresse a padlót, akkor felugrott. Ez nem statikus objektum mód lesz, úgyhogy azt kiszedem, az ütközés pedig poligon. Sajnos az előző verzióban a piros ruhát nem volt hajlandó nekem megjeleníteni az animált formában. Amikor FBX-be beimportáltam
a Make Humanből egyből, akkor azt megjelenítette, de ott nem volt animáció. Úgyhogy ruhát kellett váltanom, és legyen a neve mondjuk Katana Girl. És nézzük az egyéni dolgokat. A skálázást kézzel kell beállítani, mert hogyha automata skálázásra rakjuk, akkor a később a beanimált dolgok ilyen furcsa nyúlott figurák lesznek, meg ilyesmi. Lepipáltam azt, hogy keresse a padlót, a poligon legyen az ütközés. Itt az anyagoknál láthatjuk, hogy benn vannak az anyagok, itt az összeset külön ki lehet választani, átállítani a ruházat szerint, ahogy itt már szerencsére megtalálta a felső ruházatot, és nézzük az animációkat. Fölül ugye látható, hogy milyen ütemben játsza le az animációkat, és én betöltöm azokat, amiket letöltöttem. Ugye egybe van itt tömlesztve minden, meg kell keresni. Az első animációm, az alapanimáció, amit találtam, az a tétlen animáció. Ezzel, ha meg vagyok, jöhet a következő. Az egy séta animáció lesz most jelen esetben. És így tovább. Esetlegesen gyorsítok rajta, mert nagyon bután néz ki. Egy támadás animáció 360 fokos körbe. Egy halál animáció. Most így megvan az összes, nem néztem mindent, nem mutattam mindent végig. Ugye a név az Katana Girl. És most importáljuk. Csinálunk neki egy másik könyvtárat, hogy azért az ömlesztésben meg is találjuk. Természetesen a név Katana Girl. És importáljuk az objektumot. Itt lehet még mindenféle érdekességeket kiválasztani. De én most nem teszem. Ezzel ugye még nem ért véget a megpróbáltatásunk. Ugyanis az FP-et át kell írni. Ott keressük meg, ahova elmentettük. Egy sima jegyzett tömbbel ez megoldható. Az ütközés módot a default static, tehát ne legyen statikus az objektum, azt nullára kell állítani. És hogy ez legyen egy karakter, azt pedig egyesre. Van nekünk egy animációs sebességünk, azt esetleg felállíthatjuk 100%-ra. Ugye én elmentettem a képet
az animáció képkocka számairól. Most vagy fölírjuk, vagy elmentjük. Aztán az animációkat be kell rakni abba a számba, amennyi van. Jelen esetben 12, de mivel itt a 0 is érték, ezért ez 0-tól 11-ig lesz. Mikor ezzel meg vagyunk, akkor be kell illeszteni, be kell írni a képkocka számokat. 0-tól 498-ig, és beírjuk, hogy ez mit csinál, ez az animáció. Ez egy tétlen animáció. És így tovább az összeset. Amúgy egyébként attól, hogy a piros ruhát megváltoztattuk másfajtára, az animációkat, a letöltött animációkat nem kellett átalakítani, mert mivel hogy a alakon nem változtattam, ezért megfelelt ide is. Amúgy még ezen kívül egy pár animációt tettem hozzá, például egy fenyegetés animációt, ami az utolsó, mert hogy az NPC control.lua viselkedés az ezt tudja kezelni. Az, hogy az animációk milyen sorrendben vannak felrakva, valójában az NPC control számára teljesen lényegtelen, mert ott fogjuk beállítani, hogy melyik animáció mit fog csinálni. És itt van a végére nekem ez a fenyegetés animáció. Ugye az van már csak hátra, hogy ezt elmentsük, hogy ez így meg is maradjon. Most következő lépés, hogy ezt a karaktert, amit mi itt importáltunk, azt be kell rakni a pályára. Utána tudunk rajta variálni. Mindegy, hogy hova. Karakternek a beállítása jelenleg annyira nem érdekes, inkább a viselkedés. Jelenleg nincs viselkedés kiválasztva, ugye NPC kontrollt szeretném. Vannak itt mindenféle beállítások, ezzel igazániból nem akarok foglalkozni. Most a támadási hatáskör, mikor vegye észre az ellenfelet, meg ilyenek. Jöjjenek inkább az animációk. Itt az egyes animáció. Itt amikor rámegyek, ugye itt vannak az animációim. Innen kiválaszthatom, ugye ez az alapanimáció. A tétlen, itt lesz a tétlen 2-es animáció. Jelenleg nincsen nekem csak 2, úgyhogy ugyanazt a 2-t fogom használni. Ja nem, van még egy, jó van, bocsánat, elfelejtettem, elnézést. De az egyikre, a harmadik, negyedikre azt mondjuk a 2-est. Jön a séta. Futás. Támadás. Támadás 2-es.
támadás 3-as, lövés ugye nincsen, jön a sebződés, sérülés, halál 1, halál 2, ezek most számomra nem érdekesek. Ugye berakom még a fenyegetés animációt. Nem kell okézni, semmit nem kell csinálni, ez így benne van. Ugye a hangot is lehet hozzáadni. Teszteljünk és nézzük meg, hogy működik ez a karakterünk. Ugye a fenyegetés animáció, a szöveg, amit elmond, ami be van írva, hát ugye animáció sebességén állítani kéne. Hát elég keveset szed le, de azért osztogat rendesen. Megint megfenyeget, és akkor meghól. Ennek a variációit láthatjuk mindenféle formációban.